Szellemvárosban vagyunk, Dubaj mellett, és hát persze Európában nézve gondolhatjuk azt, hogy az a kép, ami itt elénk tárul, az többé-kevésbé hétköznapi itt a Közel-Keleten, vagy az Arab-félszigeten, de Európában ilyen biztos, hogy nem történhetne meg. Még. Ugyanis az a helyzet, hogy a bolygó az gyorsulva melegszik. Az elmúlt 125 000 évben még sosem volt olyan meleg a Föld, mint most. Szoros összefüggésben azzal, hogyha megnézzük a légkörnek a szén-dioxid koncentrációját, az sem emelkedett a 300-as érték fölé az elmúlt 437 000 évben, most pedig közelíti a 400-as értéket. És ennek megfelelően a bolygónak az átlagos hőmérséklete az ipari forradalom kezdete óta 1,2 Celsius fokot emelkedett, és bár mondhatjuk azt, hogy a Föld az folyamatosan melegszik, meg hűl, és ez egy többé-kevésbé természetes folyamat, ami marhára igaz, csak nem ebben az ütemben, mert most az emberi beavatkozás következménye ez a felmelegedés, éppen ezért 100 év alatt többet melegedett, mint normális körülmények között 1000 vagy 10 000 év alatt szokás. És ez két okból is probléma. Az egyik az, hogy az állatvilág, a növényvilág, szóval az élővilág nem képes alkalmazkodni ilyen gyorsan egy ilyen felmelegedéshez, és a mi önző szempontunkból meg az a baj, hogy az emberi civilizáció az pláne nem képes ilyen gyorsan, ilyen nagy felmelegedéshez alkalmazkodni. Ennek megfelelően az ENSZ 2021-ben közvetlen fenyegetésnek nevezte a klímaváltozást, de ez nem is igazi fenyegetés, hiszen ez már a hétköznapok része, hiszen nyáron hőhullámok váltják egymást Európában. Tudjuk, hogy mekkora problémát jelent a szárazság még Magyarországon is, és az a helyzet, hogy nem csak nálunk, hanem az egész világban. Szóval úgy kalkulálnak, hogy a kiszáradás az a lakott területeknek a 40%-át érintheti, és ezeken a területeken körülbelül 2 milliárd ember él. És amikor ilyen kiszáradásról, meg elsivatagosodásról beszélünk, akkor arra gondolunk, hogy az távoli népekkel fog megtörténni elsősorban, de a probléma az, hogy nem. Magyarország különösen érintett ettől a problémától, hiszen az ország majdnem egésze az veszélyeztetett területnek minősül, viszont az ország közepe és a keleti fele az meg kimondottan veszélyeztetett terület. Ráadásul Magyarországon az átlag hőmérséklet is jóval gyorsabban nő, mint a bolygó egészén, és a csapadék mennyiség is valószínűleg sokkal nagyobb ütemben fog elfogyni, mint a bolygó legtöbb részén. Amivel nem azt akarom mondani, hogy Magyarország úgy fog kinézni 50 év múlva, mint ez az elhagyott falu, hogyha nem teszünk valamit, de az a helyzet, hogy sokkal jobban fog emlékeztetni számos terület Magyarországon erre a részre, mint azt mi szeretnénk, ha nem teszünk valamit. És ez az adás, ez a film, ez pontosan erről szól, hogy ellátogatunk ma a bolygó különböző részeire, és megpróbáljuk felmérni, hogy mekkora az a probléma, amit okoztunk, és van-e rá egyáltalán bármilyen megoldás. Úgyhogy kezdjük első körben a hegyekkel. Jelenleg a Kaiser Franz Joseph hőhén vagyunk, és olyan 2400 méteres a tengerszint feletti magasságunk, és tök mázlink van az idővel, mert megtekinthető a legmagasabb hegycsúcs is itt mögöttünk, ami olyan 3800 méteren tetőzik. 3700, ki is van írva, 3798 méteren. És itt tudjuk megnézni Ausztria legnagyobb gleccserét is, a 8 kilométeres hosszúságú Pastercét, aminek a legmagasabb pontja az 3453 méteren található, az alsó pontja pedig körülbelül 2100 méteren. És azért mondom, hogy körülbelül, mert hogy ez a szám folyamatosan változik, és folyamatosan csökken. És a gleccserek visszahúzódása egy meglehetősen általános jelenség az egész földbolygón, ami azt jelenti, hogy lehet érezni azt az Andokban, a Himalájában, itt az Alpokban, de egy ideje már Grönlandon vagy az Antarktiszon is. És a folyamat már jó ideje tart, azonban az 1980-as években érezhetően felgyorsult, ami azt jelenti, hogy 10 évente nagyjából duplázódik a gleccserek visszahúzódásának a sebessége, és most megnézzünk egy helyszínt, ami remekül megmutatja, hogy mennyire drámai ez a folyamat.
Na és most, hogy lejöttünk a felvonóval, megtekinthetünk egy táblát, ami azt mutatja, hogy 1960-ban, amikor átadták ezt a szerkezetet, akkor pontosan itt volt mögöttünk a gleccsernek a vége. És elég szeres lesz, úgyhogy befejezem a beszédet, de megmutatom, hogy hol van most a gleccser, és hogy mi van alattunk. Lelövöm a poént, nincs alattunk gleccser, hanem nagyon-nagyon mélyen van a gleccserolvadék, és innen 2 kilométernyire található maga a gleccser. Figyeljetek! Igen, a globális felmelegedés az itt nem csak egy elméleti lehetőség, hanem egy nagyon is kézzelfogható fizikai jelenség. Ez a 2 kilométeres olvadás, ez azt jelenti, hogy a gleccsernek az eredetileg mérhető 30 négyzetkilométeres területéből csak a fele maradt mára meg, ez nagyjából 15 négyzetkilométert jelent, és az olvadás az nem állt meg, hanem gyorsul, ami azt jelenti, hogy hát évente most már ilyen 52-54 métert húzódik vissza. Szóval aki 2 év múlva jön ide, annak 100 méterrel kell többet gyalogolni a gleccserig, mint annak, aki ide jön, aki pedig 10 év múlva jön, annak pedig, hát annak meg jó 500 méterrel kell többet gyalogolnia, és a kilátások azok nem különösebben fényesek, mert azok azt állítják, hogy 30 éven belül a teljes gleccsernyelv el fog tűnni. És 1990-ben, amikor a magyar rendszerváltás történt, akkor idáig ért a gleccser. Ugye honnan indultunk, ahol a zászló lobog, ott volt 1960-ban, aztán 30 év alatt idáig elolvadt, és hát a következő 30 éven meg odáig visszahúzódott. És ezek után mondja valaki, hogy nincsen globális felmelegedés. Innentől odáig húzódott vissza, csak az elmúlt 30 évben. Ami 50 méteres évenkénti visszahúzódással számolva 1500 métert jelent. De jövőre nem ott lesz a vége, hanem ott, aztán ott, és így tovább. És van nekem itt egy barátom, Gábor, aki 13 évvel ezelőtt költözött a környékre, és ez alatt a 13 év alatt is elképesztően sokat változott a környék, úgyhogy most kérdezzük meg őt a saját tapasztalatairól. Ben voltam először lent a gletscheren. Ez a víz nem volt, hanem itt rámentünk, a gleccser nyelv vége itt volt, és akkor innen mentünk túrába, felfele. És ezt mindenhol látjátok az Alpokban? Mert hogy ugye te azért sok helyen mozogsz, túrázol a hegyekben, de ez általános jelenség, hogy ennyire tűnnek el a gleccserek? A mi völgy végünkben is, a zomblik alatt, ami van gleccser, az is visszahúzódott most már közel 50 méter. Most már hallunk ilyeneket is, hogy már nem csak olvad, hanem leszakadnak gleccserfalak az Alpokban. Tehát eltűnnek ilyen negyedhegyek, amin gleccser van. Drámai, hogy az emberi életen, a mi életünkön belül ekkora változás van, hogy itt állunk, és akkor alattunk meg 20 méter az elmúlt 15 év alatt, vagy visszamész évről évre a kedvenc hegyedre, a völgybe, és azt látod, hogy most már a gleccser nyelv vége megint feljel van egy 10 méterrel a tavalyi kirándulásodhoz képest, vagy látod, hogy eltűnnek túraútvonalak. Évről évre ez úgy gyorsnak tűnik. Úgyhogy előtte azt tanultad gyerekként, hogy ezek millió évek, meg 10 000 évek, meg 1000 évek, most meg azt látom, hogy akár évente is látványos. Ez tényleg hihetetlen, hogy itt víz van. Hát itt jég volt. Na és most, hogy megtapasztaltuk itt az Alpokban, hogy mekkora problémát jelent a jég olvadása, a víz eltűnése, menjünk át a világ egyik másik pontjára, ahol pedig azzal fogunk szembesülni, hogy az innen eltűnő víz mekkora problémát jelent, amikor váratlanul megjelenik ott. Hollandiában vagyunk, Amsterdamtól körülbelül 50 kilométerre az Asla-Öddijk gátrendszernél, ami Észak-Hollandiát köti össze Frízfölddel, és körülbelül 32 km hosszú, 90 méter széles, a magassága pedig 7 méter 25 centivel van a tengerszint fölött. És azért kellett megépíteni, mert 1916-ban volt egy elképesztő vihar az északi tengeren, ami a mélyföldek egy jelentős részét elöntötte, és több 10 000 halálos áldozatot követett. Éppen ezért a holland parlament gyorsan úgy döntött, hogy szüksége lesz egy ilyen óriási építményre, és neki is álltak a munkálatoknak. És ennek köszönhetően sikerült elválasztani egymástól az északi tengert és a régi holland
holland beltengert, a déli tengert. Erre azért van szükség, mert egyrészt Hollandia területeinek a jelentős része az a tengerszint alatt helyezkedik el, másrészt pedig a tenger szintje az folyamatosan nő. Egészen pontosan 20 centit nőtt az elmúlt 100 évben, és a probléma az, hogy ennek a 20 centinek a nagy része az nem a század elején, hanem az utóbbi 1-2 évtizedben jött össze. És a holland kutatók elkezdtek kalkulálni, hogy mire is lehet számítani a későbbiekben, és van egy nagyon-nagyon optimista forgatókönyvük, és ennek megfelelően, hogyha sikerül 2050-re az egész bolygónak elérnie a nettó szén-dioxid semlegességet, amire kicsi az esély, és sikerül megállítani a bolygó hőmérsékletének a növekedését 1,8 Celsius foknál, amire szintén nincs nagy esély, akkor nagyjából 30-80 centivel fog emelkedni csak ennek a tengernek a szintje. Ami azt jelenti, hogy a jelenlegi nagyon fejlett gátrendszer nagyjából 2050-ig fogja tudni kiszolgálni Hollandiát, és utána jelentős bővítésekre lesz szükség ahhoz, hogy megvédjék a mélyföldeket. Na most Hollandia abban a szerencsés helyzetben van, hogy megvan a pénzügyi fedezete a fejlesztésre, megvan hozzá a technológiája, és az ország alakja is olyan, hogy lehetséges megvédeni fizikailag a mélyebben fekvő területeket. De nem mindegyik ország ilyen szerencsés a világon. Az Indiai óceán közepén vagyunk, a Maldív szigeteken, ami 1200 kisebb-nagyobb szigetből áll. És ezeknek az érdekessége, hogy egyik se emelkedik ki jobban 2,5 méternél a tengerszintből, és a szigetek átlagos tengerszint feletti magassága meg hát körülbelül 1 méter. És hogyha emellé odarakjuk azt, amiről eddig az adásban szó volt, akkor nagyjából már sejthetjük is, hogy mi a probléma. Hát az, hogy Tuvaluhoz, vagy Barbadoshoz, vagy éppen Kiribatihoz hasonlóan a Maldív szigeteket is a teljes pusztulás fenyegeti. És persze gondolhatjuk azt, hogy jó, ez egy távoli probléma, de az a helyzet, hogy a szituáció ennél sokkal drámaibb, mert az előrejelzések szerint 2,5 évtized múlva, 2050-re a szigetek területének a 80%-a az teljes egészében lakhatatlanná válik. És akkor azzal próbáljuk mentegetni magunkat, hogy jó, ez azt jelenti, hogy előbb-utóbb majd megérkeznek azok a jelek, amik előrejelzik a teljes pusztulást, de ezek a jelek már sok-sok éve megérkeztek a Maldív szigetekre. Came to the Maldives October 2021. There have been some changes in the time I've been here, more noticeably in the water than on the actual islands. We've seen some coral bleaching in that time. So coral bleaching essentially is when the algae that lives in the coral tissue becomes toxic due to rising water temperatures. So the coral expels the algae. Unfortunately, corals are dependent on this algae for about 80% of their nutrients. So without the algae, the corals can't survive, and that phenomenon is known as coral bleaching. We have experienced coral bleaching in the last 2 years, not on as big a scale that the Maldives has experienced in the past, but it is noticeable around that we've seen a slight decline, and you can also see the impacts of previous bleaching seasons in the water. In 1998, about 70 to 90% of corals were lost, shallow water corals. They then recovered, but then they were lost again about 70% in 2016. And then they're expected, 2024, we're expecting another quite significant bleaching season. So overall loss has been quite substantial around the Maldives, and you can see it on the reefs that there are patches of really healthy coral, but there's also a lot of degraded or completely dead. I think it's not looking particularly optimistic in terms of the next 10, 20, 30 years. In general, coral reefs are not predicted to survive past 1.5 degrees of warming, or 99% is expected to be lost. So anything we're left with will probably not be enough to continue its own recovery. So I think we're already heading towards that unless we see mass change around the world in greenhouse gas emissions. Already we've seen temperatures rise 1.2 degrees above pre-industrial levels. When we hit 1.5, we're going to lose coral reefs, and I think that's quite likely to happen this century. In terms of other impacts on the Maldives from climate change, you're talking about on land, so sea level rise. Already in the Maldives, about 90% of the islands are experiencing erosion, and 97% have lost ground freshwater. The worst case scenario is that the Maldives will completely disappear. I think time frame predictions of exactly when that will happen vary, but worst case scenario is a huge loss of like losing the islands, or at least the islands becoming completely inhabitable, which would cause a lot of local people to have to leave the Maldives, and that would obviously be devastating. It would result in mass migration of an entire population.
The loss of the coral reefs compounds this issue because coral reefs do provide some protection to the island. You also see loss of other ecosystems like mangroves, seagrasses, and this could have knock-on effects on the wildlife. So fisheries, this could impact fisheries not just in the Maldives but in other countries that utilise the same waters. So the potential impacts are very high. It's definitely an existential crisis for the Maldives, as in the existence of the country is under threat. Látjuk tehát, hogy komoly a probléma. A Kárpát-medencét kiszáradás fenyegeti, globális hőhullámok jelentkeznek mindenhol, az Alpokból eltűnőben vannak a gleccserek, a Holland-gátakat meg kell erősíteni, és az olyan szigetek, mint például a Maldív-szigetek rövidesen teljesen eltűnhetnek. És joggal merül fel a kérdés, hogy mit tehetünk még ezek után, és olyan logikusnak tűnik az a verzió, hogy hát itt már nem tehetünk semmit, tegyük fel a kezünket, ezt elrontottuk, és innentől kezdve jöjjön, aminek jönnie kell, majd a gyerekeink megvívják a mi harcainkat, fegyverrel felszerelkezve ilyen Mad Max-es, apokaliptikus világban küzdenek az utolsó csepp folyadékért, meg az élelmiszerért, meg az üzemanyagért, de a jó hír az, hogy azért van megoldás, és igenis nagyon sokat tehetünk annak érdekében, hogy megállítsuk ezeket a folyamatokat. Például az energiatermelésünk teljes átállításával, hogy bezárjuk a széndioxidot termelő erőműveket, a szénerőműveket, az olaj- és gázerőműveket, és ehelyett az energiatermelésünket azt fenntartható forrásból oldjuk meg, mondjuk szélerőművekkel, naperőművekkel, atomerőművekkel, vagy hogyha valaha elkészül a technológia, akkor fúziós erőművekkel. De nagyon sokat tehetünk a közlekedési szokásaink megváltoztatásával, például azzal, hogy elterjednek az elektromos autók, amik ugye fenntartható energiaforrásból kapják az üzemanyagot, fenntartható energiaforrásból kapják az akkumulátor előállításához szükséges energiát is, és a városokon belül pedig egyáltalán nem pöfögnek ki semmit. Aztán, hogyha nagyobb súlyt helyezünk a tömegközlekedésre, vagy a kontinenseken belül átállunk a repülőgép közlekedésről a szupergyors vonatokra, a kontinensek között meg hát nyilvánvalóan megmaradnak a repülőgépek, de hogyha ezek nem kerozinnal üzemelnek, hanem fenntartható módon előállított hidrogénnel, akkor már is rengeteget tettünk a kibocsátás csökkentése érdekében. De akkor is, hogyha átalakítjuk azt, ahogy gondolkozunk egy épületről, hogy azt a lehető legjobban leszigeteljük, a lehető legjobban állítjuk be a tájolását, úgy alakítjuk ki a nyílászárókat, hogy a legtöbb energiát tartsák azok az épületben, és elsősorban olyan anyagokból építkezünk, ami a környezetünkben helyben is felelhető, akkor megint drasztikusan csökkentettük a kibocsátásunkat, ahogy akkor is sokat tettünk a bolygóért, hogyha leállítjuk a fakivágásokat, és nekiállunk a fatelepítéseknek. És hogyha mindezt az erőfeszítést megtesszük a globális felmelegedés ellen, akkor nem csak egyszerűen annyi történik, hogy elkerüljük az apokaliptikus Mad Max-es víziót, hanem hogy sokkal szerethetőbb környezetben fogunk élni, hiszen a városokon kívül nem pöfögünk minden tele széndioxiddal az erőműveinkkel, a városokon belül nem bocsátjuk ki a mérges gázokat az autóinkkal, amit aztán be kell szívnunk, többet tömegközlekedünk majd, ami azt jelenti, hogy kevesebb gépjárműre lesz szükség a városokban, amiből megkövetkezik, hogy több fát tudunk majd mindenfelé ültetni, és hogy mennyivel kellemesebb ez a kép, nem? Mint egy mai modern város, ami úszik a mocsokban, úszik a szennyben, úszik az autóban, és úszik a mindenféle mérgező anyagokban. Szóval ez nem csak egyszerűen egy ilyen win szituáció lenne, amit most vázoltunk, hanem egy ilyen nagyon durván win-win-win-win szituáció. És hát ezek a régi módszerek, amiket évtizedek óta ismerünk, ezek sokat segítenek abban, hogy megállítsuk a széndioxid kibocsátásunk további növekedését, sőt teljes egészében megállíthassuk a kibocsátásunkat, de valamit azért kezdeni kell azzal az elképesztő mennyiségű széndioxiddal, amit az elmúlt 100-150 évben kipöfögtünk. De az a jó hír, hogy 2023-ban a technológia már lehetővé teszi azt is, hogy valamilyen módon a múltbeli bűneinket is jóvá tegyük. És innen körülbelül 12 órányi utazásra egy drámaian más környezetben pont egy ilyen technológiát próbálgatnak. Ez itt Izland. Mögöttünk pedig az ország legnagyobb geotermikus erőműve, ami 303 megawatt kapacitású, és egymaga termeli meg a szükséges energiát Reykjavik régiónak. A másik oldalon pedig van valami még izgalmasabb, az Orca, a világ első nagy teljesítményű széndioxid semlegesítő gép, ami pontosan az, aminek a neve mutatja, kivonja a levegőből a széndioxidot, és most pont a világ tisztulásának hangját hallhatjuk itt mögöttünk.
És a működési elve az meglehetősen egyszerű. Nagy teljesítményű ventilátorokkal beszívják a levegőt, amit aztán felforrósítanak, és így kivonják belőle a széndioxidot, amit aztán vízzel kevernek, amit aztán bazalttal kevernek, és a vége az a folyamatnak, hogy a levegőben nincsen széndioxid, viszont oldott formában lent a kőzetben évmilliókig ott meg van. És összesen 8 darab begyűjtő dolgozik itt mögöttünk, mindegyik évente körülbelül 500 tonna széndioxidtól mentesíti a légkört, és ebből már ki is lehet számolni, hogy összességében kb. 4000 tonna széndioxidot von ki a levegőből az orka, amit hogyha elkezdünk osztani, szorozni, hogy egy autó az mennyi üzemanyagot éget el, és abból mennyi széndioxid kerül a levegőbe, szóval kb. 4000 gépjármű széndioxid kibocsátását lehet semlegesíteni ezzel a berendezéssel, ami nem olyan nagy szám, viszont ez az első próbája annak, hogy működik-e egyáltalán az elmélet, és az a helyzet, hogy ezt az üzemet sikerült ilyen 10-15 millió euróból létrehozni, és a gyakorlat azt mutatja, hogy a berendezés működik. Éppen ezért neki is álltak az új fejlettebb verzió előkészítésének, ami a Mamut nevet kapta, és amit nem egyszerűen előkészítenek, hanem ami rövidesen meg is kezdi az üzemelését, és az már évente 36 000 tonna széndioxidot von ki a levegőből, amit ki lehet számítani, hogy az kb. 36 000 autó széndioxid kibocsátásának felel meg. Viszont ezt a 10-szeres szorzót, ezt igyekeznek tartani néhány évente, ami azt jelenti, hogy a tervek szerint 2035-re már a millió tonnás eredménynél tartanak, és 2050-re pedig az a terv, hogy elérik a gigatonnás széndioxid kivonást a légkörből. Nem egyet, hanem a nagyságrendről beszélünk, szóval ez akárhány gigatonna is lehet. Köszi! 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 És hogy valami képet kapjunk arról, hogy mit jelent 1 gigatonna széndioxid kivonása a levegőből, szóval évente nagyjából 37 gigatonnát eregetünk be a légkörbe, ami azt jelenti, hogy ha mondjuk 2050-re lesznek olyan berendezések, amik 10-20 gigatonnát képesek kivonni a levegőből, és ezzel párhuzamosan tényleg sikerül beállni a nettó nulla széndioxid kibocsátásra, akkor 30-40-50 év alatt az ilyen berendezésekkel ki lehet vonni az összes széndioxidot a légkörből, amit az elmúlt évszázadokban pöfögtünk ki oda. És az a jó, hogy az ilyen gépek azok világszerte működőképesek lehetnek, hiszen egy visszatérő probléma az, hogy felszereljük a napelemeket a tetőre, és azok vagy nyáron adnak túl sok energiát, vagy télen túl keveset, viszont ha úgy lőjük be a rendszert, hogy télen pont elég energiánk legyen, akkor nyáron lesz baromi sok felesleges energiánk, és arról a sok felesleges energiáról világszerte lehetne ilyen gépeket üzemeltetni, amik semlegesítenék a széndioxidot a bolygón, hogy végül ezek a gépek egy olyan jövőt teremthessenek nekünk, amit most még el sem tudunk képzelni. Filmünkben elhangzott bolygómentő ötletek mindegyike remek, mert biztosan működnek, viszont külön-külön egyik sem alkalmas arra, hogy megakadályozzák, hogy 50-60 vagy akár 30 év múlva ne nézzen ki így a Föld jelentős része. Egyszerre kell drasztikusan csökkenteni a kibocsátást, új technológiákat bevezetni és átállítani az energiatermelésünket, életmódunkat ahhoz, hogy megállíthassuk a felmelegedést és helyrehozzuk azt, amit az elmúlt 100 évben elrontottunk. Ez biztosan kényelmetlen lesz egy kicsit, de sokkal-sokkal kényelmesebb lesz, mint ilyen körülmények között élni. És akkor talán újra lesznek gleccserek az Alpokban, nem kell hatalmas gátakat építeni, hogy megvédjük a tengerparti településeket, nem kell a Maldív-szigeteknek elsüllyednie, és nem kell egész Magyarországnak kiszáradnia. A tudás az megvan, a képesség is megvan, már csak akarni kell. És akkor sikerülhet. Sziasztok!